Szevasztok, srácok, ebben a mai videóban, hát ezt a játékot fogjuk kipróbálni, hát még én sem tudom, hogy mire számítsak, mert még csak most találtam ugye meg, és akkor hát Freddyvel és Freddyvel együtt bírok WC-zni. De mindegy, vágjunk is bele. Jó. Rányomtam, és akkor play. Akkor ennyi. Jó. Akkor kezdhetjük is el, csak szerintem arra kell figyelni, hogy Freddy nehogy ugye alapból ide jöjjön, mert vagyis hát ugye alapból, ja. WC papír, az nem tudom mire kell majd. Van-e hív? Valaki nagyon csekkol. Oh! Jó, akkor majd szerintem Foxynak kell WC papírt adni. Csak az a lényeg, hogy mindig töltsem újra. Akkor már értem is. Ez van. Jó, nem értem. De Bonnie, ne hívj! Azt hittem majd ide jön. De nem. Azt hogy nem tudom, hogy szerintem nem is. Tehát így akkor nem is muszáj kattingatni szerintem, csak Foxyt sem értem, hogy minek kell neki annyi WC papír. Tehát hogy most, na. Van nála is, nem? Mármint, hogy ki, akkor nem tudom. Meg egy óra? Egy mostóba? Bocsánat, hogyha ilyen hangokat hallotok, az olyan orr, csak most egy kicsit ugye beteg voltam, azt ugye most nem túl annyit. Na, ott a toilet paperod. És már eljutottunk 2 percig, vagy na, 2 óráig. Ilyenkor át kell csúszni? Mi a szar? Mi? Mit láttál meg? Mi? Most. Te mit látott meg? Mit látott meg? Tehát érted? Ott van a trapja. Átcsúszok, már itt vagyok. Ez is jó, ugye? Na jó. Van itt. Hagyja az, hogy te most jössz. Freddy. Jó. Hát Freddy, az a baj, hogy gondolom mind a 3-ban jöhet. Vagyis hát, hogy szerintem, tehát hogy a balba is jöhet, a jobba is, meg ide is jöhet. Aztán nem tudom. Na jó, most nem jön. Az is jó kérdés, hogy miért nem. 1 órája vagyunk, és itt 1 óra van. Jó van, én kell. Úgyhogy a szerencsés volt, mert pont oda jön Freddy, amit amúgy nem is értek, hogy miért pont oda kell.
közben majd azon a videón írjatok meg a kommentbe, hogy vegyek-e webkamerát, vagy ne, és akkor mutassam az arcom, vagy ne. Azt akkor veszek egyet. Bonnie. Na, hogy kihúzd? Ne! Ne! Hú! Ja. Szerencse volt. Na. Nehéz klikkelgetni. Komolyan mondom, 2 kézzel csinálom, és még mindig nem lassú. Másik. Azért amúgy komolyan még nem is vágom. Nem tudom, hogy ilyen messziről, hogy mennyire hallatok. Erdem már a telefont, Jézusom. Mindig toiletpaper? Tessék meg. Mindig WC papírt kér amúgy, nem tudom miért. Érted? Már rendes fel kell rá készülni. 3 óra, meg lesz ez. Ez most meg lesz. Ne! Hova jön? Jó, nem ide. Te is, mert ez az én saját helyem. Ez én saját privát helyem. Ne jöjjön ide senki. De csak is én jöhetek. Meg hogyha nem akarod, meg hogyha úgy van, akkor Freddy. Át kell neki adjam a helyet, ez a baj. Tehát itt ilyen horog alkotja fel. Hagyjám a Bonnie! De Bonnie az engem állandóan hívogat. Ez 4 óra. Konkrétan úgy csinálom, felemelem az egeremet és 2 ujjal. Ne, ezt elrontottam! Mondtam! Pedig már majdnem. 3. órát nem sikerült. Tényleg. Nem már. Most szerintem ezeket nem muszáj klikkelni, tehát én nem klikkelek, nem elvekel. Tehát most nem. Tehát, hogy én nem vagyok most hajlandó klikkelgetni, nem hagyjál. Utána pedig, ahogy még ugye láttátok, volt még ott más is. Tehát, hogy másik is, hogy ilyen vonaton, még nem tudom, szerintem még 2 volt. Azt majd valamikor kipróbálhatjuk, hogyha akarjátok. Szóval, ja. Nagyon remélem, hogy ezt is sikerül amúgy kijátszani, mert na. 1 óra. Jó. Tehát, hogy igazából az amúgy mit ír? I miss the toilet, sorry. Annyi a lényeg, amely nincsen senki. Most akartam mondani.
tessék. Tényleg nem értem Foxit, hogy mit csinálhat. Tehát, hogy érted, tehát, hogy van egy gép, hogy izé átcsúszok, és akkor már annyit hallok, hey, I need some toilet paper with smoothie. Vagy mit mond. Nem tudom, nem hallom. De most szerintem szerintem olyan klikkelni kéne, hogy előbb menjen az idő, nem? Ja. Tudom. És még köszönöm se. Na. Na nem azért. De Foxy. Nem így neveltem téged, de nem hinném. Na. Nem kérünk a pizékben. Már mondjuk ezt meg csak úgy bírom hagyni, és akkor nem tudom mi lesz. Miért van az, hogy mindig amúgy éjszaka jutnak eszembe a videó csinálások? Tehát, hogy amikor majd ti ezt látjátok, akkor vagy reggel lesz, vagy pedig kirakom éjszaka. Tehát, hogy már mindjárt. Tehát, hogy ez a videó véget ér, és kirakom ennyi. És tudom, hogy mennyi az idő. Az a baj. Tehát, hogy konkrétan semmiről nincsen nekem fogalmam. Nem baj. Oj, már mindjárt leszakadom, úgy tényleg nem akarom. Nem tudom, milyen izé. Aj, de... Na, sikerült átcsúsznom. Akkor most az WC foglalt. Soha nem. Soha visszajöttek oda. Majd már közben 4 óra. Na. 4 óra, úgyhogy most már azért amúgy eléggé jól haladok. Megcsináljuk ezt. Várjál, Foxikám! Egy perc. Oké, hozom. Tessék. Konkrétan itt amúgy én vagyok a WC tulajdonos amúgy, tehát hogy most csak könnyűbb bírok rá mondani. Szerintem úgy már mindjárt 5 óra is lesz. De Bonnie meg már megint felhívott. Honnan van meg neki a számom? Honnan? Ezt elrontottam! Mi lenne, ha megcsinálnánk a vonatasat inkább? Most ezt nem bírom, ezt vészéset. Megcsinálnánk a vonatasat, jó? Veletek együtt. I know. Szerintem, hogy inkább maradj. De abban a játékban az a baj, nem lehet úgy lenémítva. Mi a baj? Na ezt. Meg van a Movie Theater, meg a Game Show. Akkor legyen a trén. Egy trén megcsinálom. Turn around. Én meg vagyunk. Ezzel... Turn around. Jó. Tehát S-sel van.
viszont szerintem itt ezt azért jelzem, hogy egyszerre mi van, akkor sokan jönnek. Meg ez is. Ó. Blue. Hát most ez egy kék van, nem? Szia. És ennyi? Nem, szerintem meg ezt is be kell nyomnom. Semmi nem történik. Szerintem ez amúgy így jó lesz. Ja, tehát akkor ezt kell elnyomnom. Pink! White pink! Akkor cián! De nincsen pink! Nincsen pink! Nem volt pink! Ti láttatok pinket? Nem hinném. Aj! Most azért... mondjuk ezt nem... De meg kellett tudnom. Nem láttam pinket, ezt azért halok meg. Ez a baj. Na. Ezt mondom. Tehát érted? Nem látok semmit, most várjatok. Kicsit. Jó. Na, jó volt ez. Green. Azon van. Remélem. Azért nem tudom, mert itt nincsen semmiféle green. Ja, szerintem most úgy van, hogy az a színe. Alapján! Azt remélem, hogy nem volt hangos. Tényleg az is. És pont most mondtam, hogy meg akarok fordulni. Mindegy, srácok, holnap ezt majd fogjuk folytatni. Ma én Mark voltam. Sziasztok!